Na, üdvözlök mindenkit, sziasztok! Ezen a keddi estén szeretném nektek bemutatni az Oukitel-nek a Ride Tablet 1-es számú változatát, vagyis az RT1-et. Szóval, mit is tartalmaz, ha kinyitjuk ezt az Oukitel-től megszokott, igencsak méretes fehér dobozt, aminek a hátulján ott találjátok a legalapvetőbb információkat a táblagépről, illetve egy QR kódot, aminek köszönhetően rá tudtok menni az Oukitel-nek a hivatalos honlapjára. Tehát, miután kinyitjuk a dobozt, szokásos fedő szivacs, amit megszokhattunk már az okostelefonjaiknál, és miután ezt kinyitottuk, ha újonnan veszik a táblagépet, akkor magán a kijelzőn lesz egy ilyen információs védőfólia, amin rajta találhatjuk a legalapvetőbb információkat szintén, illetve lesz benne egy gyújtósnak való User Manual RT1, illetve még egy kis gyújtósnak való, és itt lesz még egy SIM-kártya kivevő is. Na, akkor lássuk magát a táblagépet, hogy milyen is küllemre, és nézzük meg rajta egy-két apróságot. Na, szóval maga a táblagép, mint láthatjuk, a 4 sarkán itt van az ütésvédelmet biztosító gumírozás, akkor szokásos gumi és fém, ötvözete, de alapvetően a külső része az gumi. Akkor itt látjuk egészen az RT7-es sorozatig az 1 darab 16 megapixeles hátlapi kamerát, az RT3-nál, mivel az 2 collal kisebb, mint a többi, ott 2 kamera helyezkedik el, mert lesz mellette még egy makró is. A mikrofon itt helyezkedik el a kamera mellett, itt pedig a fényszóró egy fenét. Vaku, ami egyben a lámpa is, ez egy 1200x1920-szoros felbontású Full HD-s kijelző. Tulajdonképpen eléggé csillogós a rajta lévő gyári üvegfólia, viszont pedig kegyetlenül gyűjti az új lenyomatokat. Tulajdonképpen ez az Android 11 nem is olyan rossz, ahhoz képest, hogy már eléggé eljárt felette az idő, de ha azt nézzük, hogy alapvetően egy 4 GB RAM-mal és egy 64 GB ROM-mal rendelkező táblagépet kapunk, az képest nem is rossz. Tulajdonképpen kisebb igényekkel rendelkező játékot könnyedén elfuttatunk rajta. Tehát teszem azt egy Idle Miner, egy Idle Tower, illetve egy Doomsday Last Survivor, vagy egy Viking Rising elmegy rajta tökéletesen, minden gond nélkül. Viszont egy PUBG vagy egy komolyabb hardware-t igénylő kódmobil már maximum közepes grafikával, vagy alacsony grafikai szinten, mert a magasabb grafikai szinthez ez a táblagép kevés. Mert ez alapvetően munkára fejlesztettek ki az Oukitel, például raktári munkára, kültéri munkára, építőipari munkára, amin konkrétan szkenneléshez, anyagrendeléshez és egyéb finomságokhoz való. De ha azt nézzük, hogy a táblagépnek az akkumulátor kapacitása, amit már említettem, 10.000 mAh, tökéletesen megfelel 20 óra videónézéshez, illetve legalább ugyanannyi ideig híváshoz, és 7 órányi folyamatos játékhoz. Tehát tulajdonképpen én meg voltam vele elégedve, jó, mondjuk 16 megapixeles kamerája a későbbiekben kevésnek bizonyult az, hogy jobb minőségű TikTok videókat, vagy hogy merészet gondolva YouTube videókat készítsek, ahhoz már viszonylag egy szombosabb gép kellett, amiről most éppen felveszem ezt a videót, egy Oukitel RT7 Titan, és abból is az 5G-s változat. Na viszont az RT1-re visszatérő, az RT1-et 128 GB-ig lehet bővíteni egy TF kártyával, illetve ha a TF kártyát elengedjük, akkor tulajdonképpen egy dual SIM-es tálca van benne, illetve USB-C csatlakozóval tudjuk tölteni. Tehát tulajdonképpen ez egy árkategóriájához mérten, kicsit összegad a nyelvem, megfelelő táblagép. Na, viszont itt a videónak a végén, ha bárkinek bármilyen információ vagy adat hiányzott, vagy lenne ötlete, hogy miben kéne javítanom a
videókészítések terén, az nyugodtan ossza meg velem hozzászólásban. Hát most ennyi lenne, úgyhogy első termékbemutató videómnak itt a vége, úgyhogy sziasztok!